Először is, ugye, hát itt láthatjátok az euró-forint árfolyamot 2008-tól 2024-ig, és nyilván, hogyha valaki erre a grafikonra ránéz, akkor levonhatja azt a következtetést, hogy hát a forint az rendkívül erősen gyengült az euróhoz képest, mennyivel jobban járt az, aki euróban tartotta a pénzét. Amit nagyon fontos megérteni az az, hogy a befektetők és azok az emberek, akik forintban vagy euróban fektetik be a pénzüket, sem teljesen idióták, és ők is tudják nagyon jól, hogy forintban ez a leértékelődés megtörténik. Éppen ezért azokban a devizákban, amikben ez a ilyen leértékelődés várható, nyilván magasabb kamatot várnak el a befektetők. Pénzügyileg tudatos befektetőként vagy megtakarítóként egyik devizában sem jó pénzt tartani, tehát ha euróban tartottad a pénzed az elmúlt 10 évben is rengeteget veszített az értékéből, ugyanez igaz a dollárra is, ugyanez igaz természetesen a forint az még többet, de a lényeg az, hogy egyébként sem érdemes a megtakarításainkat egy devizában tartani.